őszeretett létrük elő. Jöjjenek közelebb. Tekintsék meg a vértért. Tehát a vontató kiépítése mindkét oldalon igazán fontos lenne, és ugye a török oldalon is. Valóban igen, itt is ki kell építeni. Nos, ezek szerint a török kormány beleegyezése komoly problémát jelentett. Minden esetre azon ötletem támad, hogy ha nem támogatnák tervünket, megtagadhatjuk tőlük a használati jogokat. Ezáltal súlyos csapás érni őket, hiszen elsősorban az ő kereskedőhajóik használják ezt a szorost. Ez egy logikus. Említettem, elnök úr, hogy igen nagy veszélyek közepette dolgoznak. Igen, ahogy táviratomban is írtam, embereimmel a minap fölmértük a terepet, és hatalmas nagy sziklák fogják közre a Dunát. Ezekre fel kell mászniuk, le kell róluk jönni, és azt nem szabad figyelmen kívül hagyni, hogy robbanószerekkel fogunk dolgozni. Sajnálatos módon a magyar kormány nagyon keveset fizet nekünk, ezért nem hiszem, hogy az embereink el fogják vállalni ezt. Ez tarthatatlan helyzet. Indítvány nyújtok be az országgyűlésnek, de addig is saját vagyonomból fedezem munkásai fizetésemelését. Köszönjük. Mérnök úr, pontosan milyen eszközökkel és módszerekkel kívánja megvalósítani a mederszabályozást? Imáron 2 éve, hogy gróf úrral tervezgetjük Angliába való kilátogatásunkat, és véleményem szerint nagyon nagy javára lenne az építkezésnek, ha ezt mi hamarabb megtennénk. Engedelmével egy kisebb fajta tervet is összeállítottam, hogy mely városokat és mely személyeket kéne megtekinteni Angliában. Itt kiemelném Báj ezredest, aki a sziklarobbantás nagymestere. Valóban a híres Báj ezredes nagyon nagy szaktekintélynek számít külföldön, sajnos hazánkba még nem juthatott el. Úgy vélem, hogy Nádor ő felsége, kinek már előbb említettem utazási tervünket és barátsággal tekintett rá, meg fogja adni a szükséges engedélyeket és az útleveleket, hogyha írok neki. A minap olvastam, hogy Hollandiában, Rotterdam környékén igencsak bonyolult gát és zsiliprendszert építettek ki. Arra gondoltam, utunkból hazafele jövet meglátogathatnánk azt a helyet, és így értékes tapasztalatokat gyűjthetnénk. Ez egy remek ötlet. Nos, mérnök úr, úgy vélem, hogy ezen terv megvalósítása mind nagy hasznára, mind pedig dicsőségére fog várni országunknak. Isten áldja.